Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Én W.csaba vagyok, és ez itt a Last Case of John Murray nevezetű indie játék lesz. Most így terítéken megjelenés előtt ismételten. Most nem játszunk olyan sokat, mert ez így megjelenés előtt föl lesz véve, de megjelenésig nem lehet belőle bemutatni, csak maximum egy órát, úgyhogy nagyjából egy órás ilyen kis felvétel lesz ez. Ez egy ilyen noir nyomozós játékról van most itt ez szó, és ugye én nekem nagyon nagy kedvencem volt régen az Noir nevezetű rockstaros game, ami kegyetlen jó kis nyomozós játék volt, úgyhogy kíváncsi leszek erre is, mert azért a CO horror tagbe van rakva itt a játéknak a címkéik közé a Steven. Mindjárt be is klikkelek itt a játékba, és hogyha még nem tettétek, iratkozzatok fel ide a YouTube csatornára, meg nyomjátok a lájkot, diszlájkot, megosztást, kommenteket, meg a videó leírásában megtaláljátok a játéknak a linkjét, a játék rövid leírását, meg a többi ilyen social médiás linket, meg a Twitchet, ahol élőben is láthattok, meg föl tudtok jönni a Discordra is, meg minden egyéb információt megtaláltok. Úgyhogy vágjunk is bele, és nézzük meg, milyen is ez a John Murray utolsó aktája nevezetű játék. Rávenjük egy play-re. A new game. Into the deep of the darkness. A sötétség legmélyén. Aha, hát elméletileg hogy a kezdetekkor mikor kezdődött ez, akkor hatalmas szívdobbanást érzett a mellkasában, a nagyon hideg világban, nagyon nem volt barátságos, és nem tudom mi az odám. A sötétség megadtuk magunkat. Elnyert minden hangot, minden ideges lélegzetet, hát valamilyen lélegzetet, és elveszett a ködben. Confuse az ilyen ittas, bódult és félelmetes, talán fear. Miért vagyok itt? Mit keresek itt? Itt voltam az erdőben, valami erő, italt, a súly, ismeretlen, terror ledönt engem. Az erdők mélyén hallani valamit, és követem én. Jó, elnézést, nem vagyok jó angolos. This root, beneath the shadow. Veszem ez. Aha.
Ó, milyen jó kis havazás van. Where am I? Ki vagyok én? I know it's following me. I can feel it. Valaki követ, úgy érzem. Hát tudom, de az atmoszféra megvan. Voicing bejön. Látvány is. Leugrunk. Gondolom a lámpást fel kell venni. De nem. Akkor nem. A lámpást nem kell felvenni. De miért van itt egy lámpás? Az lesz az útjelzőnk. I shouldn't have taken such a risk. Nagyon rizikós. Á, nagyon jó. Igen, valamint a mellettem. A botodban mozgolódott volna. Tudom futni is. Akkor most tértünk ki. Egy nyitottabb helyre. That sound. It's Ott coming from volt the egy... river. De mintha valami farkas üvöltött volna errefele. Egy-egy ilyen kis ádires pop-upot lehet látni. Itt egy kis folyó. Nagyon fara. Még szerintem nem az a... If it catches me, it will show no mercy. Elkap engem, nem kegyelmez. Volt egy-két pop-up. I know it's hidden somewhere in this forest. Tudom, hogy itt rejzőzzük valahol az erdőben. Olyan, hogy körbe-körbe mennénk. De csak olyan. De végigcsak átjöttünk egy folyón. Mindjárt fény lesz és látni fogom. Itt egy ház. At last, I can gather my strength and plan how to face that monstrous thing. Arra lennék kíváncsi amúgy. Most ez AMD Ryzen 5, vagy ez 4? Meg kegyetlen jól néz ki. És nagyon ügyesen felépítették a térképet, mármint hogy ugye a pályát, azt a dizájnt. Ez egy fészer? Ez csak egy fészer. Ó! Milyen farkas! Last day in hospital. It feels like the morning still the John from restless sleep for a month. The night will plague him and even strongest. Egy darabka fény.
egy felkelő nap sugara John békés álmából ébresztette. Már hónapok volt egy ismeretlen rémálom gyötölte valamilyen mi is a plég, az járvány. Nagyon erős, szelektív, nem tudom mi. És nagyon rossz vision. Váltás üldözte a elméjét. Ahol nyomozás, diszident, vagy történt, vagy baleset, Capitol történik, ezek nem justice, gáz. És ez a kötelesség minden jót, privát detektív. Még az, hogy valamit ugye keresett ott az erdőben, és akkor ránk ugrott ugye az emberke. Az a baj, hogy ugye nem vagyok olyan jó angolos, valamit megpróbálok itt kiízélni, Scratch-et, ahhoz fel a másik nap ébredtünk a kórházban. The name's John Morley, private detective, and today is a momentous day. After enduring the most exquisite tortures at the hands of those blasted nurses, and being pumped full of enough medicine to fell an ox, today I'm finally free. Who would have thought that the case of the Red Shoes murder would end the way it did? Mindennel telenyomva a mai napon kimehetünk. Újra szabadok vagyunk. It appears you're awake at last. We had considerable difficulty rousing you earlier this morning, so I deemed it best to let you rest a while longer. I bring you good news. The latest test results are favourable, and the doctor has authorised your discharge. You are now officially ready to go. I have placed your belongings on the table. Oh, and a lady stopped by this morning with some clothes from the dry cleaner. My belongings? I thought everything was already in the room. There are a few valuables and some coins we kept for safekeeping. They are in the box on the table. I've been having nightmares. The doctor has prescribed some medication that should help address any residual effects. This should assist in alleviating your nightmares. Azt mondja, hogy Dokinak a gyógyszerület mellékhatás. So I'm better now. Yes, you are much improved. Both your physical and psychological assessments have been satisfactory, and there are no impediments to your returning to your normal life. A woman brought my clothes from the dry cleaner. Was it Penny? I couldn't say. She arrived quite early, before my shift began. I've placed the garments in the wardrobe to keep them from getting wrinkled. Now, if you'll excuse me, I have other patients to attend to. I wish you all the best. Okay, clue unlocked. Open to cast. Igen. Aha, medicine discharge. Fashion 567 room, igen.
1945-ben vagyunk, második VH végén. Finali Években Cruzio, Operative Object Surgeon. Aha, de az a lényeg, hogy itt már megadták az engedélyt, hogy hazamehessünk, mert... I must have lost track of time in those blasted nightmares. Story of my... That's me, Bloodhound Morley. Aha, ez meg a saját ilyen... Blimey, what a fall I took onto that rain-soaked pavement. And to top it off, with that downpour, I ruined my best Ez ugyanaz. But, well, that's all water under the bridge. Trench coat and fedora hat. Every detective's must have. Ja, és itt van a többi cuccunk. I should get my... I usually use the Windsor knot. So the mystery woman who took my clothes to the cleaners was Penny after all. Seems she's still got a soft spot for me. Well, looks brand new. The collar's pristine. Aha, ez ilyen cuccosok, sima szappan, meg egyéb törölközők. Jó van. Van még valami, amit meg kell néznünk. Itt is van. Penny, my secretary. She must have left it here a few days ago while I was still under observation. Damn it, Penny. I don't blame her, though. I'm a right mess. I've managed to lose the only two things that kept me grounded. Her sound advice, always spot on, and the faint hope that she might dump Peter and give me a chance. Aha. Jó. Akkor ez a Penny nevezetű emberünk Robinson elment. Better hurry up. Just like Penny says in her note, I might have a new client this afternoon. And with the way things are going, I can't afford to let that slip away. Jó, nem kell tőled elbúcsúzni, vagy valami. Hát ezek szerint nem. Alright, let's get moving. Today's the first day of the rest of my life. John Very Office. Aha, visszatértem az utcára, fagyos, vagy hideg, komfortos, ködös régi Londonba. Ez vagy... Chimneys. Vegyszerekkel feltöltött levegőben, családias szén porban, vagy szén pernyében. A ritmikus hümmögés, a kicsi gyárak, itt Whitechapelbe Stepney, és South Bankrang, fülemnek, mintha szimfónia lenne. City Clutter, Dusty Office, once more, ready to the next case.
hamarosan visszajövök a poros irodámba még egyszer, és készenek a következő aktára, és befejezem a elfeledett üveg viszkim. Lenyakolását és Trevor Royce. És ma reggel valamiért, hogy elvesztettem asszisztensem Pennyt. Back again. Feels like stepping into a forgotten paradise. Ó. Jó, szerintem itt fel kell menjünk. Everything's got that same old charm, and yet feels oddly new. Hol lesz a mi kis irodánk? This hospital stint's given me a bit of a new outlook. Maybe I'll take it a shade easier from now on, sticking to cases that don't demand a trip to the morgue. Madame Marcus. Ó, itt van. Detektív Murray. $7. Peter Sanders bestseller aktor, író, Assertin Misery Novel. Ott lesz ott a kulcs, gondoltam. Ki gondolta volna? Just like it says in her note. A láttörő az nem kell, igazából arrébb lehet tolni. Nyugodtan, igen. Nyitva is hagyjuk szerintem. This case is worth its weight in gold. Everything you need for a portable lab. Aha. Ez egy ilyen detektív cuccos. Ott van egy papír, innen látom. Even the coppers missed it. The slant on the letter E. That's what gave away the typist in the black letters case. Penny's desk. I ought to give her a ring and try to sweet talk her into coming back. So this is Peter. That smug grin's got "punch me" written all over it. Pedig Peter. Jade Mask. Ha itt vannak ügyek. My files. Cases, clients, debts. Too many debts. Far too many. Debts. This one's a favorite. The jealous lover solved everything with a few blows from an ashtray. Brutal, but effective. But effective. Aha. Azért nézzünk körbe szépen mindenhol. The case of the Red Shoes murder. One of the most complicated I've faced. Finally. Case closed. Ezt is megcsináltuk, akkor ezek szerint. Murder weapon from the cadaver collector case. Nasty business, that one. Aha, gyilkos fegyver. Nagyon sok mindent megoldott, kedves Morley. Hol volt ő? Strangely tidy. Normally it's buried under papers, notes, bits of evidence. The umbrella with a bullet hole. Souvenir from the marksman case. Nearly lost another one of my cards. But this one has my last name circled. Ja, így itt volt, nem? The drawer. It's locked. But there doesn't seem to be a keyhole. Morley. Hol az A? L.
Ja, E és E. Jó van. Még egyszer. L. Ahol az E betű. Ez V. Ezen az E? Vagy ez? Veri. Ja, én meg Morley-t írok, mikor Morley. M. O. R. R. E. I. The Scarlet Page. I trust Penny didn't go snooping through my things while I was away. Oh, my apologies, madam. I didn't hear you come in. I was a bit distracted. Good afternoon, Mr. Morley. I trust your assistant informed you of my visit as promised. My apologies. I was rather engrossed and didn't notice your arrival. To whom do I owe the honour of this meeting? Lady Margaret Fordside, the 4th Countess of Bloomsbury. Lady Margaret, could you tell me what brings you here today? How can I assist you? I shall endeavour to be as candid as possible. 20 years ago, when my daughter was just 18, she was brutally murdered. It happened at our family estate, Bloomsbury Manor. Someone slipped into the house unnoticed, and upon reaching her room, delivered 5 fatal stab wounds to her chest, lungs, and heart. The police, eager to close the case, hastily blamed and condemned 2 violent thieves who clearly had nothing to do with her death. The investigation was closed, and justice was never served. I am prepared to offer you £30,000 if you take on this case, and a further £30,000 if you can solve it and bring the true killer to light. Tell me, Mr. Morley, will you accept this case? I understand your distress, Lady Fordside. But before I commit to anything, might I trouble you with a few questions? By all means, Mr. Morley. Ask whatever you must. Na szóval, itt a Lady arra azt mondja, hogy 14 éve megölték a gyerekét, és akkor valami több helyen bekötözték, vagy valami ilyesmit mondott. És most úgy gondolom családi házukba nyugszik valahol, és a rendőrök nem... Van egy 2 betörőt gyanakodtak, de nem tudtak rá bizonyítani semmit, és lezárták az ügyet. És ezért keresett fel minket, hogy hát, ha mi meg tudjuk oldani ezt az ügyet, $30,000 A case that's been cold for 20 years. You certainly don't make it easy for me, Lady Margaret. What made you decide to seek out a detective now? For over 2 decades, I've fought tirelessly to have the case reopened, to prove that the real murderer escaped justice, but all in vain. Neither solicitors nor well-meaning police friends, nor even journalists hungry for a dark story have managed to uncover anything. Then one day, I read about your success in solving the case of the Red Shoes killer. Regrettably, I also learned of the unfortunate incident that left you hospitalized with grievous injuries. On the advice of your secretary, Miss Penny, I waited patiently for your recovery. And now, here I am. Most itt van. Tell me about the men the police arrested. Why are you so certain they weren't guilty?
2 days after the murder, the police arrested a pair of violent thieves who were terrorizing the county at the time. Though they swore their innocence in my daughter Elody's death, their criminal record completely undermined their defense. Seizing the opportunity, the police locked them away for their other crimes, and the case was closed. But what has always struck me as suspicious is that nothing was stolen on the night my Elody was killed. If those thieves were truly the culprits, why would they murder her and then leave without taking a single piece of silver? It doesn't add up, Mr. Morley. Aha, csak egy izét vittek el. Elvileg letartóztattak valakit, de mivel nem volt más ügy, ezért és nem történt más bűneset, ezért nem zárták be, vagy lezárták, de Tell me about Bloomsbury Manor. Do you still reside there? After Elody's death, I abandoned the estate. I couldn't bear to remain there, to live within those walls. Even now, when I visit the manor, it still feels as though I can hear her footsteps echoing through the halls, her voice humming that old melody. The delusions of an old woman who has mourned her daughter for far too long, Mr. Morley. No mother should ever have to bury her child. Should you accept the case, Bloomsbury Manor would likely be the best place to begin the investigation. I shall not impede your work, as I now reside at Bedford Square, in the heart of the city. Ez London közepén van. Tell me, were there any witnesses? Did anyone see or hear anything? It happened at midnight. The house was practically empty at the time, with only a few servants and a guest who was sleeping in the west wing. I was the only one who might have heard something, as my room was next to hers. Unfortunately, I had taken a sleeping draught and fell into a deep slumber. It is a decision I shall regret for the rest of my days. Well, I believe I have all the information I need to get started. I accept the case, and will begin the investigation immediately. I'm pleased to hear that. My butler will bring you the £30,000 tomorrow morning. Now, if you'll excuse me, I have matters to attend to. Once you uncover the culprit, contact me at once, and I shall promptly deliver the remaining £30,000. Please, Mr. Morley, unravel this harrowing mystery that has tormented me for so long. Mit itt van Margaret Fordside. A Margaret oldalán ugye elmentünk, és elkezdtük ezt az aktát, minden dolgunkat magunkkal vittük, és minden detektív képességünket befetve. A nem megoldott gyilkosságot, amivel 14 éve elhagyatott a rendőrség inkompetenciája miatt, egy hatalmas jutalom vár a végén. Mit kívánhat az ember az első napján visszatérésekor? Az utunk Bloomsbury Manorba vezet, ugye Manor az mi is? Nem ház, hanem nem kastély. A lényeg az, hogy tehetősebb embereknek a házába, ahol történt ez az incidens. Megtépázta az évek alatt az eső és a szél. Egy kényelmetlen utazás.
Hollywood Under the Cover of Night. Hollywood, igen. A hely csöndes. Olyan, mint egy régi kripta, vagy elfeledett és valószínűleg nem tudom pontosan. A lényeg az, hogy ja, egy G.SKILL problémálor. Amúgy ahhoz képest, hogy indie, kegyetlenül jól megvannak a kamerabeállítás. A haunting silence enveloped the air. It was as though the very night of the crime still lingered here, shrouded in an eerie calm. The manor stood before me, its facade as inscrutable as the shadows that danced in the moonlight. Every step I took felt like a step deeper into the heart of a mystery that refused to be forgotten. Itt vagyunk ugye a... Jó, azért el lehet félni. Ez egy másik manor rész, talán. Majd ezt szépen lezárták egy fáskával, hogy ne lehessen visszamenni. Gondolom az a bejárat lesz. Ott is olyan szépen le van képezve az árnyék, az átszűrődő fény a fák között. És itt lesz. Na jó van, akkor az egy másik házikó lesz. Ez eléggé elhagyatott, ténylegesen. Mi volt ez a lépés hang? Valami lépés hangunk, amúgy csasszagunk egy kicsit. Bagyok eléggé huhognak. Not a sound. The stillness feels heavy, like it's hiding something. Valaki fújkálna. Wasteland Asylum, Place Hope and Healing. Az jó. It seems Elody had a passion for art, but her style wasn't exactly well received. Disturbing. The doors chained up with a padlock. Looks like I'll need to find a blue moon, fitting for a place haunted by its own secrets. Looks like the Countess left this for me. It could be useful for getting around the place. Aha. Looks like this is the Fordside family book. So, like a Fordside, Lady Eleanor, Fordside. Hát az egy jó. 56, ez meg 75.
Elody Fordside. Az is 75. Ez 40. Vagy nem. Vagyon 25. 5. 37 Izolda. És meg visszatértünk, igen. Vagy tudok innen kilépni? Ja, oldalra kell húzni, csak jó van. Ó, puzzle. Jó van, kezdődhet a puzzle. Eleonora. Hogy onnan kéne kikövetkeztetni. Nem egy gaztosos. Kávé ki van öntve. Másra innen, és ott oda valamit kell rakni. Wow, de jól néz ki. És konfettie. Another painting by Elody. There's something deeply disturbing about her work. Elody. Jó. Na, nézzük meg ezt. Housekeeper. So, the housekeeper left a note for the Countess, asking her to meet here on the day of the murder. I wonder what truly happened during that encounter. Very well. Let's piece the events together, step by step. Aha, és akkor itt van. A globe resting in a beautiful wooden stand. Jó, igen, ide rakta a housekeeper. 2 chairs. One of them knocked over. An empty lipstick stains. Same shade the Countess wore when she visited my office. Looks like someone arranged tea in the library that day. The housekeeper's cup is still here. Tea spilled across the table. It seems they met here. But something went wrong during the conversation. I am very angry. After all these years of service, this is how you repay me? Walking away like this? I'm sorry, madam, but the situation has become unbearable. My bags are already packed. The Countess threw the housekeeper out in a fit of rage. In her haste, the housekeeper forgot one of her bags. What was it that unsettled the housekeeper enough to abandon her post so suddenly? Most a housekeeper ment el akkor. Aha, akkor a housekeeper, igen. Lady Fordside, still seething, burned something in the fireplace. Aha, megbegyújtotta a tüzet. Jó. Ezeket lehet mozgatni. Oké. Most itt ezzel, itt meg vagyunk. Hogy tudnám megnyitani a izékt? Egy kicsi pillanatot. Control-ra meg kell nézni, hogy hogyan kéne én itt izéljek. Kibinding. Return, egér középső, készfejl, I.
Ja, mind az inventory, jó. Aha, itt van. Betty Haley, ő volt ugye a hospitálban, ő a Lady, ő fogadott, ő bélett fel minket. Wow, lehet. Igen. Igen, 51 volt, mikor meghalt Eliot. Igen, in case. Igen, összeveszett a két se hagyta a birtokot. Tovább kell itt menjek? The lock has been concealed. This door must open by some other means. Szerintem mindegyik a izéfele kell nézzen. Így. Igen. És szerintem ő is az ajtó fele kell nézzen. Igen, na még egy párat. De az jó volt amúgy. Így, és a choice meg pont középre. Vagy középre néz? Ez akkor... Anyára. Az apjára. Most? Nem. Mégse ez volt a megfejtés. Nem hiszem, hogy erre kéne nézzenek. Ja, wait a second. 5 is lehet? 5 is lehet. Ó, hogy nem. Nem. Igen, ő vele. Nem. És ő pedig így. Vagy mégse. Wait a second. Lehet, hogy ez a kettő mégiscsak így egymásra. Egyenesen nagyjából. Így. Abba. És ő pedig egyenesen. És ő is egyenesen. Igen, a fiatal így, az időse, és ő pedig egymással szembe, igen. De mondjuk nem tudom, hogy pont ez kell nekünk. Most nem fog kijönni, ugye? Nem, egyenesen nem tud nézni. Kéne itt. Ó, hát talán tudom.
Akkor mégiscsak kifele fog nézni ő. Igen. Jó. A nő. Aha. Ő pedig... Na igen. Most őt hol lehetne itt beforgatni? Nincs itt semmi, amit... Off. Van egy levél. The housekeeper resigned. Seems something or someone troubled her greatly. Enough to break the long-standing family tradition tying her to this place. The Fordside family crest, a rampant dragon, a time-honoured symbol across European heraldry, particularly among the English and the Welsh. Körbe itt az izébe, hát itt van valami még, valami kis hint. Azt megláttuk már, de nem tudunk. Mindegy, nézzük meg a fiatalt. Igen, és ő menvit. Aha, fotográfer. Van itt valahol fényképező? Ezen a... És ő... Ja igen, ő megvan. Akkor ő talán... Szerintem egyel kijebb így. Kívül van valami. Amit nincs semmi. Azt már néztük. Igen, akkor az öreg, az pedig... Ugye szembenéz. Mondjuk az lehet így jó is. Ő neki kéne meg legyen. Csak lesz valami hang, hogyha megvan a helyes. A csajsznak mégiscsak teljesen belül kell legyen. Az öreg az elvileg fotográfus volt. Egyszer még egy. Most ezt. Be lehet, hogy ez rossz nyom. Még egy.
Itt van egy medik. Akkor lehet mégiscsak az, hogy igen. Még egy medik kit. 5 megint csak vissza. Igen. Így van. Így van. Na szóval, ugye a papíron, mármint ebben a kis leírásban, benne van, hogy mit szerettek ezek az emberek. Ugye ő asztronómiát szerette, a romantikát. Ő a éles hegeket, vagy vágásokat, és a kemény, a vaskemény kéz, és a sáros csizmát baklava, nem tudom, hogy most a baklava az mindegy, lényegtelen, hogy ő hogy gondolom lehet, hogy a háborúban valamilyen háborúban, vagy de nem, ez pont háború előtt volt. Mondjuk de lehetséges a háború, mert ugye a első világháború talán, azt még talán beleesik, mert az a lényeg az, hogy hogy ezüst medikál kit volt a kedvenc, vagy valami itt ugye írja, hogy zongorista, ő pedig egy vándor lélek volt, aki fotózott, meg minden, és akkor egy üres térkép volt ennek ilyen, és ugye itt van a üres térkép, arra kell nézni ő. Ugye ő volt a nőci, aki szerette ugye a vágásokat, az úgy oda, és ugye a csajszi pedig szerette a zongorát, az meg itt le van fedve, és ő pedig ugye az emberünk, ő pedig szerette a csillagászatot, és úgy oda néz rá az endoszkópra, vagy teleszkópra, az endoszkóp az kicsit más a fajta lyukakba. Az egy privát suli lehet, azt mondja az emberünk. És most egy pillanatot kiennék, mert meg kell néznem, hogy mennyi még egy... Hát nem, szerintem azt mondom, hogy én folytatom tovább, de ebbe a részbe ennyi félt bele. Egy kicsit folytatom még lehet, és az is ki fog kerülni majd megjelenésre. Úgyhogy nagyjából egy óránál most itt végzünk, ennyi lesz ez a rész, de folytatom tovább, és az majd a megjelenésre fog kimenni. Eddig nekem nagyon tetszik a játék, és szerintem érdemes belevágni azoknak, akik szeretik az ilyen nyomozós, feződös, kicsit horror atmoszférálú játékokat. Úgyhogy, ja, érdemes belevágni szerintem ebbe a gamebe. Nem tudom, mennyi lesz az ára, de nem hiszem, hogy olyan drága lenne. Aki még nem tette, az kövessen be itt a YouTube-on, mert hasonló indie tartalmak jönnek még.
és nyomni a lájkot, diszlájkot, megosztás, kommenteket érdemes azért nyomkodni, mert sokat segítesz vele, és a videó leírásában megtaláljátok a játék linkjét, a játék leírását, meg a többi social médiás linket, ahol elérhető vagyok, a Twitch-et, ahol élőben mennek általában a streamek, meg a többi információt érdemes ott is követni amúgy. Úgyhogy én elbúcsúzom, és találkozunk a következő részben, amit hamarosan veszek föl.